Pikkely-sömör, ekcéma, piros foltok, kiütések, gyulladt, sebes bőr ismerős? Az ok gyakran a bélflóra egyensúlyának felborulásában rejlik. A probiotikumok, a rostban gazdag ételek, az omega-3 zsírsavak belülről támogatják a bőrödet. A D-vitamin az egyik legfontosabb kulcs, segít szabályozni az immunsejteket, ezért a hiánya gyakran összefügg a pikkely-sömör fellángolásával, különösen télen. A gyógynövények, mint például a márjatövis vagy a kurkuma természetes módon enyhíti a gyulladást. Kívülről a seavaj, az illóolajok segíthetnek megnyugtatni a bőrt. Ne csak a tüneteket kezeld, adj erőt a testednek belülről, hogy a bőröd fellélegezhessen. Ha szeretnéd, hogy készítsek egy részletes videót erről a YouTube csatornámon, akkor kérlek, írjátok meg nekem kommentben.